Hát egyedül bejelentkezek, 2400-an néztek, mikor egyedül voltam. Valószínűleg erre nem kíváncsi senki erre a párbajozásra. Ádám Major, köszönöm. De Akkor nálad meg vannak bőven. Viki, köszönöm. vannak. Lehet, hogy kitiltottál rengeteget. Nem, hát majdnem 100 000 feliratkozón van, 90 000, tesó. Na jó, hát most amelyik csatornában nekem 20 000, sose volt még 20 000 néző, úgyhogy... Így van, pedig kéne, hogy legyen. Trombusz 7, köszönöm, tesó, Trombusz 7, köszönöm. Hát meg amúgy már éjfél van, ja, csak úgy mondom. Éjfél van, vagy éjfél lesz? Hát lesz, 14 Hát perc. még van addig idő, hogy éjfél legyen. Nem de ti azért mondjátok annyira, hogy hogy MC-s, már így MC-s, úgy MC-s, ti találkozunk, adjál egy közös képet, gyere, csináljunk közös fotót, minden. Most meg ugye itt a lehetőség, itt vagyunk, ott se közös fotó, meg se semmi a világon, meg se nem dobtok semmit, meg mi van veletek? Szepesi Armond, köszönöm. Hol a sok néző? De linkre ment el az a kesztyű, gyerekek. Köszönöm Nikim, köszönöm Dalim, köszönöm mindenkinek. Soma Mihály, mi van, ennyien vagytok? Soma Mihály van itt, meg egy-két ember a 500 nézőből. Jockey úr, köszönöm. Soma Mihály, neked nagyon köszönöm, tesó. Nagyon köszönöm. Fú, de le vagyunk maradva. Hát így bele sem megyek tétekbe, Ali, hogy így le vagyunk maradva, mint a fos. En Janó, Rich Kokó megjelent. Lehet, hogy még csak most jönnek be az emberek. Liliana német. Szia, ZZZ. Már ezt megvárom, hogy lemenjen a párbaj, azt majd utána a párbaj után majd akkor lejátszom a Patrik Fekete, köszönöm. Unknov. Te is itt vagy, hál' Istennek, szia. Ha végre megjelentél, Unknov. Szevasz tesó, jó estét, szia. Jó éjszakát, jó estét neked is. Csak mondanám, hogy dobjatok, srácok, mert most fogok repülőre szállni ezen a héten életemben először, és nagyon messzire megyek. Úgyhogy első repülőgép utazásom lesz. Támogassatok, hogy minél jobb klippeket, vlogvideókat, ne csak ilyen live-okat, hanem vlogokat, meg mindent a YouTube-ra, minden akarok forgatni. Itt Portugáliában itt nem lehet, mert ez egy csöves, rákos ország. Tehát itt Portugáliában ez egy vénasszonyokkal teli, egy vénemberekkel teli, génhibás emberekkel van tele az egész. Csabi Hegyes, köszönöm szépen. Köszönöm, Márk. Egyébként fel kell próbálni, Pisti, ilyen 6-7 óra fele följönni egy párszor. Tudom, hogy elhúzódik a lakás, meg ez, meg az, de hidd el, teljesen más, sokkal több néző, sokkal már ilyen hétközben dolgoznak másnap. Igen, dolgoznak természetesen, tehát most köszönöm, Enikő, hogy itt vagy. Tehát ilyenkor már persze nem jó, mert dolgoznak mindent, tehát értem én persze, de hát azért vannak még fent páran. Na jó van, elmegyek a wifi kódért, várjál, mindjárt visszajövök, hozom a wifi kódot. Luis, Notorious Q7, Colorado State, Markai Zoli, Gauner, Grandoklib. Ajándékok. Ez a Luis, ez nálam is ott volt minden adásba, meg a Notorious is nálam is ott volt. Vizes Pityu csatlakozott, szavasz Vizes Pityu. Hát ott járnak, gondolom, live-ról, mikor ehhez mennek, mikor ahhoz, mikor ahhoz. Ott tanyáznak már nálad nagyon régen, igazából. Várjál, már ezt is ki kell húzni, bazd meg. Rich Kokó, szevasz tesó. Úgyhogy csak mondanám, hogy ezzel bűncselekményt követett el Mitykó Péter. Ugye
fenyegetések, stb. Le van mentve, úgyhogy Ali is szóba került, busálkozás volt, úgyhogy majd mindjárt megmutatom a dolgot. Terral, Holix, köszönöm, Vizes Pityu, köszönöm. Csatlakozok az internetre. És akkor lejátszom ezt a kis fenyegetőzést. Várjál, mert rossz izére mentem. Mi ez? Na. Ennek elég durva jelszava van. Láttam, Sármin, igen. Mindjárt behívjuk a izét is, Omertát, őt ismered, a barátomat, ő már volt bent, csak mindjárt lejárt neki, mert előbb valamiért kitiltották, megmutatta a kocsiját, azt kitiltották. Már 50-kor visszajött, csak ki kell lépjünk ebből, még 17 másodperc van. Az bejön ő is? Egy kicsit tizéri. Azt akkor hallgassa meg, ő is meghallgatja a dolgokat? Akár. Üzenném, hogyha itt van az MC Isti eredeti, aki csinálja rólam a YouTube csatornát, tesó, hogyha nézed az adást, itt vagy, egyébként mondod, hogy minden adásomat rögzíted. De... Szia, tesó! Miért tiltottak le? Figyelj, én szerintem, én úgy gondolom, hogy a BMW márkát vagy az Audi márkát mutattam, és lehet, hogy ezt nem lehet, nem tudom. Aha, hát akkor tartozik most neked a BMW is, meg az Audi is, ennyi. Mert promóztam, ennyi. Ennyi. Hello Isti, hogy vagy? Hello, szavasz, jó vagyok, jó estét, hello, jó vagyok. Mi az a szőrzet? Ez hát arcszőrzet. De nem úgy. Effektus. Amúgy jó. De hogyha most eredeti lenne, az ugyanolyan, mint eredeti lenne szerintem. Egyébként ugye szoktál szőrös lenni, de ez jól áll. Ja, mert ez most be van úgy. Na, Ali, lejátsza, be van úgy vágva, meg mindentől így, ilyen az effekt. Persze, játszat, hallgassuk, és ki ezt mondjad már, hogy ezt ki mondja? Köszönöm szépen, aki azt írja, hogy nagy vagyok. Mindjárt mondom, hogy mutatom, hogy ki mondja. De ez micsoda? A másikra küldted? Várjál. Hát te tudod, hogy ki mondja. A Mitykó. Azt kiabál? Az, persze, az a Mitykó, aki az, aki kiabál, az a Mitykó? Vagy mindjárt várjál egy pillanat. Igen. Hát nem mondja. Köszönöm neked, Blacsinkóm. Bocs, közben kezdő vagyok. Közben mondta, hogy Mitykónak a fia leszel, meg ilyenek, hát nem hallottad? Vaki. Hát figyelj, privátban mindenkinek adok mindenféle információt. Szerencsére az életem folyamán azért rengeteg autót végig tudtam ülni, nem csak tesztre. Na, ő az, aki mondja. Úgyhogy persze segítek mindenkinek, amivel csak lehet. Tapasztalatokat elmondok régi autókkal, új autókkal kapcsolatban. A 45 évemmel azért elég sok mindent, meg szerencsém is volt. Végig tudtam ülni, és úgy, hogy nem csak próbára, hanem az enyém volt. Úgyhogy nagyon szívesen segítek mindenkinek. Ő az. Ali, az én legjobb barátom. Na erről van szó, erről az úriemberről. Én tudom, kiről van szó, a faszom megye meg, azt mutassad, amit Köszönöm szépen, Gábor, az ajándékot. Jól esik, és tudjátok, srácok, az esik jól, hogy én ezt úgyis tovább ajándékozom, de az esik jól, hogy így ajándékoztok. Tehát az emberi önzetlenség, ez nekem egy nagyon... szóljatok, ha mehet, majd mutatom. Várjál, Isti, az a lényeg, hogy ne kapjak ki, kérlek, bár én megcsinálom a feladatot. Várjál, ez még nem pár baj, most csak be akar játszani egy hangfelvételt. Ja? Nekem üzenget meg neki
egy ilyen, mit tudom én kicsoda, nem is tudom A minek. Mitykó Péter, aki csinálja a csoportokat, meg osztogatja a linkeket, ahol lejárató fotók vannak rólam, stb. Disznóra vagyok rászerkesztve, meg és így terjesztenek az országba, hogy utáljanak meg az emberek, persze. Uszítja a népet. Na, ezt üzent, akkor szerintem fogjátok hallani. Az ajándékot, tök aranyosak vagytok, de tényleg jó lett. Hol nyerne ez a büdös patkány? Figyelj, figyelj, most mondom neked, itt Mitykóék az urak. Mitykóék beparkolnak még busák elé is, bazd meg, nem? Hogy figyelj, ezt a Köröskényi Istit veled együtt, bazd meg, veled együtt, te is menni fogsz a csomagtartóba, aztán utána megyünk, bazd meg, Miskolcra, még Polos is megy be! Az igen. Na ezek az a videók, amivel nem kell foglalkozni. Ez nem videó, ez fenyegetés hangüzenetbe. De figyelj, Isti. Ki a faszomok vagytok, ilyen köröskényi pityuli felszopók, meg ilyen mentek, aztán írogattok ott a fogatlan köröskényi malasznak, de bazd meg, mondtam neki is, megyünk le a Kovács Gabiékkal, Kovács Gabiékkal indulunk le Portugáliába, jövő hét kedden. A te IP címed is meg lesz, az is ki lesz nyomozva, az figyelj, ha kinyomoztuk, akkor irány a busák. A busákra is rámegyünk, de először a Kovács Gabival, de még te is sorra kerülhetsz, te kis köcsög. Na szóval fenyegeti Alit is. De nagy vagy tesó, most panodat egyből földörzsölted. Nagyon nagy gangster vagy, hogy húzzam a valószínű, hogy ezt úgy hívják egyébként Magyarországon, hogy ugye van az SBO, a szervezett bűnözés elleni osztály, meg van az NNI-nek ugye az életvédelmi osztálya. Ezeket azért ők, tehát én nem az Isti vagyok, most Isti ne haragudj, hogy így mondom, tehát én nem kapok föl és túl dolgokat, tehát azért ilyen nyilvános fenyegetések, esetleg egy külsős bejelentés, az mindjárt egy operatív megfigyelés alá kerülnek. Hát ők nem, tudják. Hallod, nekem vagy 40 darab feljelentésem van, de ez még semmi, hogy így fenyeget. Figyelj, a szállodákat, minden szállodát Alival játszottam, fölhívta angolul, hogy nekem drog van a gyomromba, hogy jöjjenek ki a rendőrök átvizsgálni, a rendőrökkel beszélt angolul, az fenyeget, hogy minden cím megvan, ahol vagyok, az összes szállodát, a portásokat hívogatják, pizzákat rendelnek. Fabi arc, ez a tetkós arc, írja a nem anyád. Akkor ilyeneket csinálnak, tehát vagy 10-20 fajta dolgot lejárató, becsületsértő izéket terjeszgetnek, minden. Igen, most egy jó kis hangot mutatok, ezt még hallgassátok. Figyelj, már ide figyelj, Pityuli. Leértünk Portugáliába, érted, Pityuli, akkor befogom oda a kocsinál, befogom az ajtóhoz a fejedet, elkezdem ilyen szólni, ilyen csicskakokikkal, tudod, ugye, nézem, és akkor mondom neked, hogy Mitykó, uram, igen, uram, Mitykó. Akkor utána kapsz egy pofont, figyelj, kapsz egy ilyen csicska verépkokit, bele a hülye delfinóra fogatlan malacpatkány fejedbe, megkaptad a csicskakokit, aztán repül egy köpés, egy csicskakok, és akkor mondanod kell, Pityuli, hogy... Úgy intelligens vagyok erre a platformra. Uram, Mitykó az úr. Figyelj, Pityuli, lecsukod a szemed, és éjjel Mitykóval álmodsz. Ezt csak úgy sötétből ott lesz a Mitykó. Na figyelj ide, most mondom neked, te büdös patkány. Itt nincs Szelimetkán, nincs Norbert szó, leértünk oda, csicska büdös kokikat kapsz, hülye, elhízott, fogatlan, büdös, szarral teli miskolci kibaszott fejedbe, Pityuli. Leértünk, Pityuli, jönnek a Gáborék is, oda leértünk, ott olyan csicska kokik vennek bele a fejedbe, hogy térdelned kell és mondod, hogy Mitykó, uram, igen, uram, Mitykó, le akarom takarítani. Na, ezért ülni fog, először most mondom, már keresik a címét, feljelentelek, Mitykó, úgyhogy meg lesz a címed, egyből fel lesz jelentve. Isti, figyelj, ne idegeskedj, majd akkor, ha ott vannak. Én se veszek, figyelj rám. Hiába mondja azt az időjárás jelentő, hogy holnap után mondjuk meleg lesz napsütés, nem veszek fel rövidgatját, csak azon a napon, amikor meleg van és rövidgatjás idő. Ne készülj előre ilyenre. Na én meg annyit szeretnék hozzáfűzni az egészhez. Ez nem teljesen érted, hogy mi van, majd Ali tudja. Isti, annyit szeretnék hozzáfűzni az egészhez. Elhiszed vagy nem, brutális dolgokon mentem én is át, másokból kifolyólag, sajnos volt nekem is annak idején egy rossz életem. Fel kell vállalni dolgokat, de egy 21. században azért nehezen indult meg az emberek, mert pont azt fogja mondani a bíró, hogy... De nem erről van szó, testvérem, a szállodát hívogatják, és drog van a gyomromban, rendőröket hívogatják rám, érted? Kárt okoznak nekem.
Érted? Magyarországon 5900 fős csoportot csinálnak rólam, ahol malac képére mindent tesznek, és a fiatalok írogatnak rám, hogy te geci, te buzi, elkapunk. A falat összefújkálják a lakásom alatt, és kiírják a nevemet. Anyámat zaklatják, telefonon hívogatják, meg minden. El tudod képzelni? Tök jól esik, hogy küldtök ajándékot, de ígérem, visszaajándékozom mindenkinek. Pisti! Tényleg jól esik. Pisti! Na, Elmondhatok egy mondatot? persze. Csak... Köszönöm szépen. Na most te azt mondod, hogy ez az a Mitykó Péter volt, igen, az ő hangja, ugye? Hát mondta is. Jó, ennyi. Mitykó Péter, akkor neked üzenem. Várom ezt a csomagtartó sztoridat, hogy te gyere a barátaiddal, meg a brigádoddal, meg a maffiáddal, tegyetek csomagtartóba, és vigyetek el, csináljatok meg. Egyet mondok. Ha ezt nem csinálod meg, akkor egy kurva vagy. Egy igazi büdös kurva, akinek csak tátog a picsája a TikTokon, meg fönt az interneten. Ezt ha nem csinálod meg úgy, hogy be is bizonyítsad, akkor kurva vagy, csak a picsád jár. Ennyit erről, ennyit akartam mondani. Figyelj, te is azért már megjártál ezt, azt, majd a picsába, majd én ezt mondom neki, hát a maffia komplexusban az emberő már csomagtartókba dobál, gyere, legyél ember, csináld meg! Csináld meg, de ha nem bizonyítod be itt a TikTokon, vagy akárhol, világ kurvája vagy. Amúgy is, mert úgy nézek, hogy egy asszony különbül néz ki tőled. Na, hallod, Mitykó, remélem itt vagy az adásban, Mitykó Péter. Most Ali üzen neked. De figyelj, Omerta, tehát olyat csináltak, hogy Alinak az oldalát letiltatták, jelengetik, tönkreteszik az élőadást. Igen, csak nem tudja, tehát ő azt hisz, hogy följött trollkodni 1-2 éve, és akkor mindent tud. Hát én itt van, várjál, itt van, azt írja, hogy menekülj, itt jó, van majd megint. te előled kell menekülni, te lidérc kurva, majd te előled is menekülni kell, hát nem tudsz kikelni az ágyból normálisan, szobla a faszomat, szerepelsz itt állandóan, kell az ismert. Rátok, én azt mondom, Ali, nem azért csinálja. Te neked is azt mondom, meg Ali, szórakoztassuk a nép, kapcsolódjunk ki. Mi csinál? Szárjuk le ezeket, ki mit mond. Majd ha eljön, akkor láttam már sok vagány, jöjjön, azt akkor... De várjál, tesó, de te akkor nem érted. Megengedsz egy mondatot? Hogy szórakoztassuk a népet, hogyha rám törik az ajtót a rendőrök? Hívogatják a szállodákat. Az már pont jó úgy. Az már nagy hívogatják a szállodákat, nem érted? Kihívják minden hazugságokat, hogy drogcsempész, meg minden, és akkor egyből ki kell kapcsolni a live-ot, pizzákat rendelgetnek, tiltatják a live-okat, jelengetik, meg minden. Tehát ez nem olyan, hogy nem érted? Ezek tönkre akarnak tenni minket. Jó, én nem szeretnék a múltamról beszélni, hogyha nagyon nagy a baj, srácok, ezek, hogy most itt kungfuznak interneten, meg oda küldenek, meg egyebek, Pisti kellemetlen. Tény és való, hogyha elindul egy hatósági eljárás, kellemetlen, de aki feljelent, vagy elindítja ezt, mert ugye a rendőrség nem fogja úgy elindítani, hogy bejelentette a Józsika. Na és van egy olyan a BTK-ban, hogy hamis vád, hamis tanúzás és mentőkönyv. Nincs BTK, elnézést, aki ezt csinálta Dániából, akik a csajával Eisbergbe, és Portugáliát hívta Dániából, és hozzáteszem, hogy hamis számról egy másik olyan simkártyáról hívta, mert ez már ült 4 évet a börtönben, nem hülye gyerek, hogy sose találják meg, hogy ki az, de amúgy Dániából. Figyelj, ne haragudj, hogy ezt mondom, és ezzel nem minősítek senkit, az az okos, aki nem ült. És nem azért, mert tehát lehet úgy bűnöző valaki, hogy annyira okosan csinálja, hogy nem bukik meg. Halló! Szia! Sziasztok! Mi a helyzet? Van kedvetek párbajozni, vagy van kedved? Van kedved játszani egy párbajt? Persze, mehet, nyomjuk. Most itt rá kell nyomnom az elfogadásra? Igen. Persze. Hol vagy te, hogy ilyen világos van? Ja, tényleg világos van. Ja, itt világos van még egy kicsit. De hol van az ittesa? Kanadába. Ja, igen, ott van 6 óra eltérés. Aha. Idő van. Nyomjátok, srácok, pörgessétek. Pörgessétek, he? Kell az M5-be a benzin? Gyerünk, osszátok a live-ot. Gyerünk, live-ok, osszátok a gyerek! Na köszönöm a sapkát, tesó, köszönöm szépen. Figyeljetek a duplázóra.
Figyelj, mi Hoppá, a tét köszönöm. egyébként? Vagy mit csinálunk? Vagy ez csak egy random most? Hát ez csak simán megy. Legyen csak Na egy- de mit akartál mondani? Még mondd végig, hogy erre az egészre. Tehát nincs BTK, mert külföldön élő magyarok csinálják. De ez nem számít. Tehát ha téged felelősre vonna a hatóság aktuálisan, tehát a személyiségi szabadságodat korlátozza a hatóság azért, mert jön egy bejelentés. A bejelentésre ugye ők megalapozott bejelentésre elindítanak egy nyomozást, majd ha az kiderül, hogy nem megalapozott, vagy úgymond Magyarországon a külföldi BTK-t nem ismerem, de Magyarországon egy kétféle megszüntetés létezik, vízhiányra vagy bűncselekményhiányra, bármelyikre szüntetik meg, akkor az, aki feljelentett, aki előtte titkos marad, akkor automatikusan a BTK szerint hamis vád, hamis tanúzás és mentő körülmény elhallgatása miatt automatikusan eljárás indul. De az a baj, figyelj, hogy azt se tudjuk, tehát se én, meg se Ali nem tudjuk. Köszönöm Trombusz, Ez köszönöm igaz, a koronát. nem tudod, de ha a Nem hatóság... tudjuk, hogy hol lakik egy pillanat, nem tudjuk feljelenteni sem, mert azt se tudjuk, hol lakik. De nem a feljelentés, nem érted? Az előbb, amit mondtál, hogy ha te hozzád kimegy a rendőrség, mert bejelentést tesz valakit, akkor azon az oldalon már rögzítik, hogy ki az, aki bejelentést, mert De azért, hol? mert mondom, figyelj, mondok Hát egy csak a példát. hangja van meg. De Egy arra, ember. meg nem indul el a hatóság. Légy szíves, ezt értsd meg. Tehát most én bejelentem azt, hogy Pistike lézerkarddal rohangál az utcán, kiröhögnek. Tehát egy megalapozott dolog kell, hogy legyen. Tehát a rendőrség... 8 rózsa kell, srácok. Neked Kérem. beszélem, Pisti. Igen, nem volt semmi akkor, csak ugye fölvették, rögzítették, hogy hívkálták a rendőrséget, próbálkoztak, de nem jöttek ki, tehát ez igaz. Van már 67 ajándékot valakiktől, köszönöm. Még 2 rózsa, srácok, 2 rózsa még. Nem sikerült. Nem értük el a célt, de így is jók vagyunk. Nem baj, így is jók leszünk. Így majd is minden jók vagyunk. nézőtábor. Dread Legyetek a Dog, gyerekek, ne bukjuk már el a faszomba. köszönöm Unknov, itt vagytok, köszönöm szépen, Nekem srácok. kevés a nézőm, ugye én rajtad kívül soha senkivel nem live-oztam, Nem, így én ne nem tudod vagyok vele, egy nagy velünk sikereredmény. Itt vagy a csapatomba, ennyi tesóba, barátom vagy, ez a lényeg. Jó magam, Köszönöm szépen, tesó. Hoppá, megnyomták 4000-rel, bazd meg Alinak, azt a kurva. Pörgessük már meg, srácok. Addig bedobom a Memphis. Kaptam ezt a 730 pontot, Wagner, tök jó. köszönöm szépen, Luis. De jó van, hogyha kikapunk csak a live-ja. Igen, szóval zaklatás, bűncselekmény van, ugye Alit is már fenyegetik, stb. Tehát ilyenek vannak. De ezt nem tudjuk kikerülni. Tehát figyelj, ezt úgy képzeld el, hogy a legnagyobb sztárokat a világon mindig fenyegetik. Ez tök mindegy, hogy ki vagy mi. Nyilván Isti azért te, és nem bántalak, mert továbbra is azért nem tartalak buta gyereknek, de azért te elősegíted azt, hogy több legyen az ellenség. Sajnos te úgymond gyengébb idegrendszerű vagy, nehezen kezeled ezeket az állapotokat, pedig kellene. Tehát a múltkor elmondtam neked, hogy nehéz, és elmondtad, hogy édesanyádat is piszkálják, de nagyon nehéz ez neked, de át kell ugranod rajta, mert hidd el ezekkel, hogy például megmondom őszintén, hogy a Norbert Stú nem tudom mit írt ki, vagy mi történt, csak egy részletet láttam, hogy a gyerekével ez meg az, meg amaz. Nem szabad ilyet, Istim. Tehát jó tanácsként mondom. De én is jó tanácsként mondom, hogy te tudod, hogy Norbert Stú az én anyámra mit mondott. Tudod, tehát azt kérdezem, hogy az szabad? Amit Nem, ő azt csinált, az nem szabad? de kérlek, ne reagálj. Ott Főleg egy így. De kezdődés. nem tudom teljesíteni, ne haragudj. Ha ő neki szabad, akkor nekem is szabad. Oké, Mert viszont ugyanolyan akkor- emberek vagyunk, 2 szemünk van, 2 kezünk van, ugyanolyan. Neki Nincs szabad, kezdtünk. nekem nem szabad. Tehát Viszont ilyen nincs. Isti, oké, elfogadom, de viszont akkor kérlek, Robert, vállalod a vele járó retorziókat. De miért? Mert belém köt valaki, és én nem hagyom magam, akkor vállaljam. Én nem vállalok semmit egyébként. Jó, én nem akarok beleszólni a te életedbe, én egyet szeretnék, nyugodtan éljünk, nyugodtan játszunk, mi itt bulizzunk, a közönség meg élvezze, ennyi. Ez a lényeg. De a rögtön mondom, hogy Na srácok, elbukjuk, úgy látszik. Látok, én erre az egy live-ra vagyok, mert nekem lemerült a telefonom. Nem vagy, tesóm, köszönöm, hogy itt voltál. A játékot. Mindenki tudja, hogy hol van a csapatban. Jók legyetek, sziasztok! Na, mi újság van, Ali? Ezt buktuk.
Most mit keresel, Pisti? Ilyen zenéket. Saját zenéket. Nyomhatjuk tétbe, ha van 4-es, megcsinálom, azt nem mondom, hogy nem fekszek ki akár egy olyan chipstől, mint ami nálad van, hogy ilyenek, mert van nekem, én megcsinálom, tényleg megcsinálom. Vagy megmondjátok mit, hogy, hát engem különösebben nem érdekel semmi. Mondom, szórakozzunk, hülyéskedjünk, mint annak idején egy jó diszkóba, mikor nem volt live, meg nem volt kamera, de 2 Diannás főcs után csináltuk a baromságokat, azt röhögtünk. Azt jól emlékeztünk rá, na ilyeneket kell. Tényleg mindenkinek köszönöm Olitót, hogy ajándékoztuk. Annyira jól esik az, hogy létezik még empatikus ember. Ez nekem jól esik, tényleg. Bizony, bizony. Én esküszöm, jól esik emberileg. Nem ebből élek, srácok, tényleg nem ebből élek. Meg elajándékozom, visszaajándékozom másnak, aki megérdemli, de jól esik, hogy úgymond így foglalkoztok az emberrel. Nekem legalábbis. Hát velem nem foglalkoznak, csak párbajokat Hát nyomták. tegyünk érte, Isti, hogy foglalkozzanak te veled is. Hát nem Gyere tudom. csak be, gyere csak be, gyere csak be. Jókolom. Mi van, hölgyem? Becsíptelek. Jó estét mindenkinek, Mi a sziasztok! helyzet, drágám? Figyeld azokat a szövegeket. Komoly. Amúgy pont most készültünk aludni, de bejöttem még hozzá. Nagyon aranyos vagy, imádlak. Van kedved egyet játszani is? Jó, játszhatunk. Még egy utolsót, jó? Ez ő tétes lesz, vagy nem tétes? Döntsétek el, nekem mindegy. Én most nem téteznék, ha nem baj. Ki döntitek el? Persze, csak menjen simán. Gyerekek, nyomkodjuk a lájkot, nincs mese. Mi a helyzet, Mannácskám, jó vagy? Jól vagyok, köszönöm, és te? Hát kicsit fáradtad, de meg vagyok, köszönöm szépen. Az a lényeg. Van De azért- 152 néző gyerekek. Tök jó. Azért megtisztelő, hogy itt szoktál ülni hajnalokig velem, csókollak, imádlak. Ja, ő is néző, és ő is szokott dobálni, meg... Igen, és ismerem. Ja, és gondolom ellenem. Nem ismerem Ja. a nézőimet, hidd el, a 30%-ot ismerem. Vagy így, vagy úgy. Köszönöm szépen, Cika 19, ezeket a pontokat. Tök jó érzés. Hogy Dobjátok a srácok. tényleg jó érzés, köszönöm szépen. Nem tudom, hogy melyik őtöktől jönnek ezek a kedves, drága emberek. Nagyon szeretlek titeket. Köszönöm szépen, hogy minden kurvának. Köszönöm szépen. Bocsánat, hogy szavába szóltam, elnézést, meghallgatom, bocsánat. Na nyomjátok, srácok. Nem, Köszönöm hallod, mindenkinek kérek a- elnézést a nevükbe, szerintem minden mennek át a trollok. Bocsánat. Nem baj, viszont minden pozitív hozzászólást köszönök, és ugye meg kell jegyezni, hogy a negatív hír is hír, tehát itt most, ha esetleg kritika van, bár én nem látom, de ha van, én annak is örülök, elfogadom, és lehet, hogy olyat írnak, amiből tanulok. Ennyi. Senki nem tökéletes. Nincs tökéletes ember, csak tökéletes szándék, ugye? Jó Halim, minden, Pisti? Hogy? Jó minden? Jó, csak most valamit akarok, úgyhogy... Azt látom, hogy elmerültél ott valamibe. 6 rózsa. Köszönjük, vagytok. Na, megvan, amit akartam. Na, még egy rózsa, srácok. Dobjatok, egy darab rózsa kell, cél elérve. Ez az. dobjon már nekem egy Lion cicát, Nincs műtöm. vagy egy univerzumot, ha valaki Nekem meg dobjon azzal- már benne a Thanoszot. Azzal a nagy sárkánnyal jelezzétek, hogyha itt vagytok. Ennyi, vagy valaki dobjon A már ide egy büdös kurva atombombát. életbe. De hülye vagyok, bazd meg. Köszönöm, Most akkor Kétszeres ajándékon köszönöm megy. szépen. Édes jó Istenem. Gyerekek, Hát ezen a csatornán, amin most vagyok, a másik telefonon erről akartam nézni a izét. Na most átváltottam a profilt, várjál. Kétszer. Hoppá! Ez komoly volt nálad. Ez komoly volt. Komoly volt.
Én mondjam valamit. Hívják, hogy bókolás, de segítek. Nem azért, mert buta vagy, csak hogyha egy kicsit szentimentál. Nem, de miért kéne bókolnom? Tehát most, hogyha én úgysem... Figyelj, most Magyarországtól nagyon messze vagyok. Most én mondok neked egy példát, amikor Isti, figyú, tényleg egy picit figyelj rám. Elmegyek üzleti tárgyalásokra, ugye rengeteg nő van. És ugye először kezet fogok mindenkivel illendőségből, de utána én nem fogok kezet, és elmondom a hölgyeknek, hogy azért nem azért, mert hím-soviniszta vagyok, és én a férfiakat, tehát nem ezért, hanem azért, mert a nőt tisztelem, mint nőt, mint anyát, mint nekünk, a férfiaknak egy finom nemet, érted? Tehát én tisztelem őket mindenféle szinten, és azokat, főleg akik intelligensek, szeretem mindenféle szinten megtisztelni, dicsérni, bókolni, mert megérdemlik, tudod? És kérdezhetek valamit? Tessék, csak bármit. Hogy te honnan tudod, hogy kinek mi az előélete, meg hogy te annyira mondod fényezet, hogy milyen jó, milyen szép. Honnan tudod, hogy miket csinált, vagy ki az, vagy mi az? Nekem tiszta a lelkiismeretem attól, hogy az adott személynek, főleg ha a hölgy, megadom a tiszteletet, és én ezzel, az én lelkiismeretem tiszta marad. Én nem látom, én nem ítélkezek az alapján, hogy ő milyen a múltja, vagy mit tett. Én a jelen pillanatot nézem, hogy akkor milyen, és hogy velem milyen. Nem ítélkezhetek, nem bíró vagyok, és nem vagyok Isten, nem törhetek pálcát senki fel. Mehet már be, Gézu! Kérdezhetek valamit? Tessék csak. Találkozol egy emberrel, egy 40 éves emberrel, vagy 50 éves emberrel, akkor gondolom neki is megadod a tiszteletet, ugyanúgy, meg minden. Természetesen. Jó, beszélgetsz vele, jóba vagy vele, minden. Köszönöm szépen, Enikő, neked is mindenkinek. Megnyert. Nekem is ajándékozott, tényleg köszönöm. Igen, hallgatlak is. Köszönjük, itt voltál. Hello. Beszélgetsz vele, ugye rendben vagy, jóba vagy, minden oké. Aztán kiderül, hogy az az ember például 16 éves korában, vagy 17 éves korában megrontás érült, gyereket rontott meg, vagy egy olyan orvos, aki szándékosan mondjuk műhibát követett el, van sára lelkén, tehát van piszog a körme alatt, és te jó pofisztával megadtad neki a tisztelt, beszél, közben egy pedofillal beszéltél. Abban a pillanatban én ezt nem tudom. Amikor ezt megtudom... Arról beszélek, hogy a hölgyeknél is, uraknál is, bárhol nem tudhatod, hogy kivel beszélsz. Hogy pillanatnyilag látod, az megint egy dolog, érted? Igazad van, Isti, de én abban a pillanatban ezt nem tudom. Meg kell, hogy tiszteljem azzal, hogy egy normális ember akkor megtudom esetleg, hogy ilyet követett el, főleg ha ténylegesen lát az orvos esetében komoly szándékot lett volna, jó, de az nincs fönn. Akkor távolságtartó most őket. Ja, igen, benn vagyunk. De most akkor figyeljetek. Elfogadom. Én nem tudom, mit mondanak. Kezit csókolom. Na. Hát itt valami nem stimmel nálam, nyomjátok, srácok, pörgessétek. Nem neked, Pisti, még egy hölgyet, meg hányat intézzek még? Szeretném, hogy kicsit felengednél, lazulnál, stb. Lazuljál, így van. Hát Enikő, én nem foglalkozok ilyenekkel, én itt éppen a coint akarom feltölteni, csak nem tudom. De milyen ilyenekkel? Én ezzel foglalkozom. Majd, nem tudom, majd lelépek, aztán előtte írok nekik. Aztán majd úgy föllépnek. Itt a karácsonyfája a fiamnak, látjátok? Nálunk még karácsony van. Legjobb. Kivel? Na, valaki valamit mondjon. Nem történik semmi? Köszönöm, apák, itt van. Dehogy nem, én mesztelenül vagyok alulról. Unalmas vagyok a tömegnek. Most mondjam azt is, hogy mi történik? Na? Mondom, mesztelen vagyok alulról. Mondjam. Beleköptél a tenyeredbe? Belefújtam az orrom. 6 rózsa, gyerekek. Most én itt ülök, csak vagyok. Hallod, Isti, van barátnőd? Van, Enikő, persze, igen. Isti, rosszul hallunk, vagy én legalábbis rosszul hallak? Sleepy Boy, köszönöm. Na így jó. Virtuálisan van barátnő. Miért neked van barátod?
Virtuálisan, persze. Ennyi. Ja, most te kötekedni akarsz, akkor Ez elhalkítalak, nem várj. kötekedés, beszélgetés. Ez kommunikáció. Ne, ez már kötekedik. Itt kaptunk egy kesztyűt, srácok, nyomjátok a kesztyűt, most kétszeresben vagyunk. Senki. Hát neki Nyomjátok. Ja, ő kapta, jó van. azzal azt mondta, hogy neki sincs barátja, csak virtuálisan. Reagált arra, amit te mondtál. Nem. Még egyszer mondom, nálam ugye ez egy olyan dolog, hogy én nem vagyok otthon, tehát Figyeljetek. mit csináljak? Én nem vagyok otthon. Na lement a kétszeres? Attól még tudtok valamit kialakul kettőtök között, aztán utána föl tudod venni vele a kapcsolatot, amikor akarod, azt ennyi. De most neki nincs barátja, vagy mi? Hát és ha van, akkor kit érdekel, hogyha egyszerűen kíváncsi rád? Jó van, Ali, jó van. Várjál már, mert most én egy kicsit... Köszönöm, Tamás, mással foglalkozok. Most Akkor mit én várok. foglalkozok? Azt ne tudom, ki ez, mi ez. Mit izélsz velem itt, hogy... Látjátok, hozzám szólt, hát egyből azt mondta, hogy én kötelezek. Azt a kurveget. 1200 forintért adott, bazd meg. 209 érmét. De most tényleg, Ali, most ez szivatás, vagy trókodás, vagy most mire akartok engem rávenni, hogy én udvaroljak? Nem. Abszolút nem. Szó nincs ilyenről, csak gondolkoztuk, hogy fellazulsz ettől, de hát most én nem tudom. De figyelj, én nem tudom, hogy ki ő, mi ő, valószínűleg az életben nem fogunk találkozni, most olyan hülyeségbe belemenni, hogy így itten meg egyébként nézi olyan az adást, aki ezt nem veszi jó néven. A barátnőd? Vagy nem tudom, van, nincs, nem tudom. Nem barátnőm, hanem ilyen... Van egy hölgy, akivel én társalgok, meg nagyon sokat szokott segíteni, meg stb. Aztán így alakul köztünk ez, meg az, ilyen beszélgetés van, stb. És akkor itt nekem közben írja, hogy ő erre nem kíváncsi, meg stb. Szóval nem... Engem ez nem... A vértékenykedés elindult. De amúgy mondom, én se foglalkozok ezzel a dologgal, mert... Jászmin, mindettől függetlenül mi Ali nevében nyilatkozunk, örülök, hogy itt vagy, vagy örülünk, hogy itt vagy. Ebben egyéb biztos. Így van, Köszönjük így szépen. van. Akkor egy kicsit megnyugodom. Jó, hát akkor udvaroljatok ti attól függetlenül, hogy van páratok, vagy nincs, akkor udvaroljatok neki. Úgy látszik. Nem udvarolunk, beszélgetünk, és Vagy úgymond beszélgessetek. Jászmin. Ja, amúgy sem szeretem az ilyen virtuális... Ez a srácok, jók vagytok, nyomjátok. 1100 pont akartam felhozni. De szerintem bevágott magának valamit, az, hogy ez a srácok jó. Én most még nem vágtam be semmit. Srácok, basszunk már oda egyet, hogy nem olyan jók ők. Na, De miért ő visszük azért. Tamás, köszönöm Tamás. Elmondjátok, 10 másodperc van ám még. Srácok, megígéritek, hogy utána lesz egy tétes? Akkor is, hogyha bukunk? Ali, meg lesz egy? Hát legyen tétes, mit bánom Csak én? hogy nekem nincs úgy tét. Mire legyen, ez a baj, hogy mi legyen a tét. meg. Nem. Ez az, megnyertük, srácok, királyok vagytok. Gratulálok nektek, én meg nagyon szépen köszönöm mindenkinek, bár most megpróbálom megnézni, hogy kik. Igló építő, Milán, Lucy 29, Gauner, Virágos lány, Szállam alaikum testvérem, nem tudom kiolvasni, MC Bassamaszad, Márk, mindenkinek köszönöm, tényleg aranyosak vagytok, jól esik. Tényleg jól esik, emberileg nagyon. Ott van az öcskösöm melletted? He, bátya, nem nyújtom le, eskü. Olyan neveket is beolvasott, amik Ott a egyébként... gyerek melletted? Ott van az öcskös? Persze. Kisfiam, meg, hogy mutassalak. Halló. Szia! Mi a helyzet, kicsim, jó vagy? Hát csak úgy élem az életet, az most el. Ennyi. Jól teszed. Közben itt meg segítek a moderációban. Segít a moderációba, Hát, vagy? hogy is mondjam, nem? Hát, Ennyi, jól teszed. Mi van, szerelmi? itt mondja, hát most. Na mi legyen, dobjunk föl valami tétet, azt menjen, vagy? Én benne vagyok, mondjátok, hogy mi legyen, csinálom. Mindegy, hogy kikapunk, hát ez erről szól. De mondom, szórakoztatjuk magunkat ezzel. Én nagyokat röhögök még a saját dolgaimon is. Hogy őszinte legyek, én amúgy bejöttem az Isti miatt, mert én lettem volna rá, de
De figyelj már, hogyha te lettél volna rám, akkor most miért nem írtál nekem ideig már privátba? Még nem is vagyunk ismerősök. Jászmin, hát miért nem küldtél? Ez csak most így jött a semmiből, vagy mi? Rózsát, na hát nem érted? Semmiből, de tényleg így ilyen a semmiből jött, ilyen tudod, ilyen vagyok, aztán így írogatták, hogy a nevedet megnéztelek, aztán mondom, megnézem. Mert nekem ez... Ja, hogy még az életedben nem láttál, de mindenhol, ahol egy magyar meglátsz, egyből fotót kér, meg az egész ország ismer, de te még nem is hallottál róla, ami értem. Az a baj, látod, Jászmin, hogy van Snoop Dogg, Eminem, Dr. Dre, MC Sti, most miért nem ismerted meg? Mondok neked valamit, itt vagyok kint Portugáliában. Egy csávó megállított az utcán egy magyar gyerek utána, miatt futott, szaladott utánam. Egyetlen egy magyar, és azonnal közös fotó, meg minden. Miskolcon nem tudtam végigmenni a boltig úgy, hogy vagy 10-15 ember ne állítson meg ugye oda jönnek a házamra, meg stb. Meg a harmadik, hogy akárhol Németországban lesifotót csináltak róla. Múltkor, amikor bent volt az adásban, amikor így beszéltünk képpel csak, akkor igen. Is mondta valaki, hogy akárhol mindenhol azt kérdezik tőle, hogy az MC Istit ismeri-e, tehát ugye mindenki ismer, és na akkor... de én azt tudom mondani, várjál is egy pillanatig. És akkor itt a hölgy még életében nem hallott róla, hanem most írták neki, várjál, most írták neki. Hogy egy olyan hölgy akar ismerkedni veled, aki nem azért kíváncsi rád, mert téged ismer mindenki. De miért ismerik amúgy? Miért? Na ennek kell örülni. Tudja, hogy miért ismernek. Hát ő nem tudja, van? hát mondd el valami neki. énekes, vagy valami, vagy mi? Ungar is ez Snoop Dogg, rappel. Rappel? Aha. Most akkor, ha beütöm a YouTube-ra az ő nevét, akkor ki fogja dobni? Hát igen, úgy 2-3 millió videót ki fog dobni, igen. Meg a Facebookon is, ha beütöd a nevem, meg hogyha a TikTokon is beütöd a nevem, meg az Instagramon, hogy 600 oldalt ki fog dobni. De most ezzel mit érsz el, hogy beírod? Hát de Isti, nem, hogy ennek örülnél, hogy a nő nem azért keres, mert híres vagy, hanem szimplán... Jó, persze, de na, mondom, figyelj még egyszer, tehát van itt egy hölgy az adásban, aki minden este itt szokott lenni, ő vele én már nagyon régen privátban vagyok, nagyon régen. Akkor viszont meg kell mondani, hogy tényleg tisztellek, szép vagy egyebek. Meg van kötve a kezem. De te kialakuló párkapcsolatban vagy, de köszönöd szépen, hogy így érdeklődsz. Köszönöm szépen, hogy érdeklődsz. Ennyi, és látod, ezekkel fogsz barátokat szerezni. Nem azzal, hogy szívja ki az anyjából, amit nem akarok csúnyát mondani, így barátkozni kell. De látod, nem mondok semmi csúnyát, látod? Tehát igen. Látod azt? Pont erről beszéltünk a múltkor, hogy mondták, hogy akik betelefonáltak, hogy én mindenkit kurva, mert nem. Látod, most is normális, semmi, egy csúnya szót nem mondok, látod? Na, mi lesz a tét? Nem tudom, nekem mindegy, találjátok ki, én adok mindent. Legyen az a tét, hogy az Istinek rappelnie kell. Már megint egyből én. Hát én kíváncsi vagyok rá, de most esküszöm, beütöm. De izéba. Aranyosak vagytok, köszönöm, hogy dobáltok. Nem bajnok, segíts nyerni, bajnok, ha itt vagy. Dobjál valamit, bajnok. Kedves üzenetnek is örülök, de tényleg. Na végre bajnok, hogy megjelentél, valamit dobjál be. Azt írják Isti, tesó, ha egyszer már itt jársz, itt vagy nálam, hogy vonjam vissza azt, amit mondtam rád, mert elmentél másfele. Lőrinc falagó, csak annyit üzenek neked, hogy fallal kártyázni nehéz, de megpróbálom. Na mi legyen a tét? Találjuk ki. Le vagyunk maradva, srácok. Na, mondjatok egy tétet. Hát az a baj, tudod, hogy én most egész nap utaztam, én nem készültem úgy, Alival lettünk volna, de nem készültem úgy tétekre, nincsen piám, nincsen felesem, nincsen söröm. Tényleg köszönöm mindenki, aranyosak vagytok nagyon. Ilyesmi, mert én nagy út előtt állok. Add darab rózsa. Te voltál már repülőn? Na várjál, aki bukik, amelyik oldal bukik, az a másik oldalnak szerelmet van. Hadd menjen, elmondja, hogy milyen jó, meg minden, csak isteníti. De kinek? De megcsináljuk. Mindenkinek. Hát hagyja akkor is. Srácok, cél elérve, nyomjátok, kétszeres van. Korgi kutya, bármi jöhet.
Egy pénzeső, bármi, bajnok, egyet basszál már oda bajnok, valami nagyot. Kákóci, na mi van tesó, szevasz Kákóci? Hát ott a Kákóci. Megjelent a Kákóci. Most kikapunk. Nem is láttam, hogy kik dobnak. De hogy kapunk ki? Nem baj, Bajnok. kikapunk, játszunk csak. Köszönöm, Enikő. Bajnok, számítok rád. Majd de szeretlek, tesóm, lájkom, imádlak. Köszönöm szépen, tesó, a kalapot, hatalmas Nem az vagy. ajándék miatt csinálom, de nagyon-nagyon köszönöm. Tetszek. Nekem ezek a kedves szavak is, amit írtok, jól esik, higgyétek Akinek el. van kezdője, utolsó 30 másodperc, figyeljetek. Nyomjátok, nem szeretnék. És az utolsó 5 másodpercben menjek, aki tényleg oda akar vágni, hogy legyen egy kis Arma, udvarlás. 7600-on van Ali. Nyomjál valamit, bajnok, keményen. Gyerünk, srácok, pörgessétek. Joki. Nyomassad, tesó. Mert nagyon kedves barátom. A hölgy nem kap semmit? Mi van veletek? Hol Nem vagytok? is tudja. Na nehogy már mi veszítsünk. Túl kiabálnak a többi. De most lehalkítottam őket. Hallgatok. Na már most mondom, Ali, hogy ha mi bukunk, akkor én rólad fogok mondani, jó? A Nekem hölgy, mondod szerelmet? hát nem hát majd én mondok valamit. A hölgy, az meg az úriembernek, Omertának fog mondani. Szerelmet kell vallani. Akkor meg ugyanez a verzió, csak visszafele. Igen. És akkor most nagyon tegyétek oda magatokat, mondom a hölgynél is, mert akkor a hölgynek szerelmet kell vallani az úriembernek, tehát Majd most valamit akkor... elkezdünk, hogy Várjátok már, hát ez így azért nem jó, mert... Vagy dobtok neki, vagy kikapunk. Hogy micsoda, Tudjátok, mondd hogy még, miért tét tegyen? mondd még egyszer, Jászmin. Én tudok egy jobb tétet, hogyha én nyerek. Na, Hát de már nem lehet megváltoztatni, ha már megy, nem? jó De se most tudni. miért? Hát de ti mentetek bele. Hát de Alival mi úgy játszunk, hogyha valami van egy tét, akkor már nem fordítjuk meg itt meccs közben, hogy így, meg úgy. Bajnok, nem vagyok bajnok, akárki kérdezte, nem vagyok. A Csabika már megvolt. Nem én vagyok az a bajnok, akire gondoltok. Tényleg nem live-ozok, meg tudjátok nézni, csak az Ali miatt jövök fel, az Alit nagyon szeretem, nagyon sokan nem ismerik, csak úgy néznek rá, mint az érme egyik oldalára, a másikat nem nézik, egy nagyon jó ember, egy nagyon rendes ember, és miatta jövök fel. Tényleg nem azért. Ez ugyanolyan, mint hogy én azt mondtam, az csak az érmének az egyik oldal, az csak az 50%. Hát mondjuk te erősíted néha azt, hogy csak az érmének az egyik oldala látszódjon Isti, és nem bántani akarlak. Isten bizony. Igen, de azt mindig hozzá kell tenned neked is, meg 30 mindenkinek, másodperc. hogy... Ki hordtál a bajnokot mindennek, Tibi? Ez az ott egy kezdő gyerekek. Mindig utolsó hozzá kell 5 tenned, hogy azért, hogy az 50%-át mondod csak, tehát a másik 50%-ot is csak te valahogy úgy veszem észre, hogy nem is akarod nagyon valahogy a másik oldalt is elmondani. Isti, én mindig Jaj, az úgy nem kezdem. kellett volna az a plusz idő, de Kaptunk plusz időt, srácok, valaki segítsen meg, kaptunk plusz időt. Most megy be az óra, gyerekek. Fordítsátok meg a mérkőzést, fordítsátok meg, srácok, egy nagy ajándékkal be tudjuk hozni. Az utolsó ötre figyeljetek. Gyerünk, srácok. Srácok, mindenkinek a kérdés, mert látom, hogy régen voltak Mercedes-esek. Kaptunk még egyet, kaptunk még egyet. Ott kezdjük megint, gyerekek. Srácok, kaptunk még időt kaptunk, Enikő, jó van, hagyjad Enikő, kaptunk egy ködöt. Na most érdekes dolgok vannak. 11 másodperc, srácok, most dobjátok, most nyomjátok meg, ha van valakinek valami, bedobtátok a ködöt, mindent. Dobjátok meg. Liliána, köszönöm. Hát, kikaptunk, bazd meg. Ó, gyerekek, nagyon nagyok vagytok, nagyon nagy a csapatom. Köszönjük szépen, tényleg köszönjük. És 471 pontot kaptam, de jó, tök örülök neki. Na, akkor én kezdem, és akkor utána a hölgy meg szerelmet vall az úriembernek. MVP-k, Like Anyone Else, Kacsin, Grandokrim, Pombon, Colorado Szín. Puszilak titeket, köszönöm. Kérdezi egy Roland a Kolar, hogy W211 2.7-es CD-ről tapasztalat vélemény esetleg? Nincs. 124-ről és W210 E50-ről van tapasztalat, erről sajnos nincs. Na, én kezdjem? Vagy a hölgy kezdi? Döntsük el. De nekem kinek kell szerelmet Hát aki vallani? melletted van. Vagy na várjál, akkor a hölgy akkor az Alinak val? Nem. Úgy beszéltük, hogy én Alinak, és a hölgy, hát ahogy vagyunk a kockába egymás mellett.
Aki akar, annak vall, aztán kész, csak haladjunk. Hát neked én milyen én nem tudok neked mit mondani. Jászmin, a szerelemben csak az igazat. Jászmin, a szerelemben csak az igazat mondjad. Olyan vagyok neked, mint himnuszban a balsors, az se gond, csak mondjad. Neked? Hát állítólag nekem kell most vallanod. Nem várom el, csak állítólag ez volt a tét. Valaki írta, hogy BMW E60... Még nem csináltam ilyet, de megpróbálom, hát nyilván nem a te feladatod lenne nőként szerelmet vallani, de hát most ez egy kihívás volt. Na, akkor megerőltetem magam, várjál, hogyan kezdjem. Szóval, soha nem tudom, hogyan kezdjem, de el kell neked mondanom, hogy igen, beléd szerettem, és szerelmes vagyok beléd, mert megláttalak, és végem volt egyszerűen. Jászmin, mi tetszett meg bennem, mondjad? Minden. Egyszerűen, ahogy főzöl, ahogy takarítasz, ahogy költöd a pénzt, ez nagyon beindító. Imádlak, babám, köszönöm szépen. Ilyen zenék mennek alatta. Nagyon nagy voltál, drága. Pisti, köszönjük. Kápráztass el. Nincs rajta alul semmi. Na, de azért nem megyünk át ilyen témába. Na, hát én nagyon szeretlek, Ali, és tényleg egyébként most ezt még így a téten kívül is, meg most a tét miatt is mondom. Hónapok óta ugye együtt vagyunk, nyomjuk, és nagyon sok mindent köszönhetek ugye neked, meg te is végül is nekem, és nagyon jó páros vagyunk, úgyhogy én szeretek veled játszani, egyébként meg Aliba az a jó tényleg, hogy korrekt, megcsinálja a dolgokat, nem a trollokkal van, ezt észrevettük, hogy szóval én kedvelem Alit, tényleg mindenképpen. Egy jó ember Ali, egyébként tényleg az. Mert ez be is bizonyította a múltkor is. Ennyit így folyamatosan nem hazudtál már régóta, de köszönöm szépen. De tényleg, mikor megcsináltad azt a tétet is, amúgy jó voltál, tényleg. Úgyhogy fasza volt. Nem a telefon van feljebb, én csúszok lefele, mondom, hogy nincs rajtam semmi alul. De azt tetszett a legjobb, amikor mondtad, hogy oroszlánnél szopok, univerzumért baszok. Vagy nyalok, vagy mit tudom én. Szopnya a pengétrák, tudod? Én nem tudom, hogy mondtam ilyet, de ha igen, akkor biztos. Univerzumért. Univerzum. Na mi van? Még nyomunk egyet, Ali? Mibe menjen a következő? Tőlem akár 5-öt is. Hát találjatok ki tétet, aztán hadd menjen a faszba. Az a helyzet, hogy én ugye ott hagytam a csípőset, meg ott hagytam a cuccokat, tudod? És utó, 19-27 nem szerelő vagyok, hanem rengeteg autóval van tapasztalatom, és amiben tudok segítek, de ha privátban írtok, amit tudok, úgyis megválaszolok. Komolyabb sportautókra tekintettel, de a régebbiekre is, mert ugye azért ne felejtsük el, hogy én is fiatal koromban egy 78-as Mitsubishi Colttal kezdtem, tehát van tapasztalat, hiába van most olyan autóm, amit láttatok, bár a szomszédé csak elkértem a kulcsot, mindegy ki mit gondol, és nem nagyképű vagyok, nagyon szívesen segítek mindenkinek. Karácsony, áll-e? Áll! Tessék, ott van. Tada! Három autóm. Nekem volt 2018-as Porsche Turbo S 911, az már a 991.2, utána jött a 992-es változat, az nagyon jó volt. Szeretnék nyárra egy 992 Turbo S-t. Tét nélkül unalmas. Hát találjunk ki, gyerekek, valami tétet, aztán hadd menjen. 29-24 kérdezi, akkor az E60-ról mondasz véleményt? Az E60 az abban az esetben jó, főleg, hogy tudnom kell motor, hogy melyik motor. Nagyon sokan mondják, hogy ilyen cigány, meg olyan proli autó, nem igaz.
egy jó autó, egy megbízható autó, ezeknek nagyon fontos a karbantartás. Az, hogy tényleg milyen gazdája volt az előélet, nagyon fontos, hogyha nem jó, akkor bizony zsebbe kell nyúlni, szervizelni, de alapban megbízható, a 3 vagy a 530-as széria, meg a 35-ösök jó tuning alapok, hogyha valaki ezzel akar foglalkozni. Én már kinőttem ebből, de jó tuning alapok. Na, mondjatok képet. Közben bocsánat, kérdeznek, és akkor próbálok rá reagálni. Hát mondjatok tétet, én most nem tudok hirtelen, találjatok ki valamit. Én igazából kérdeztem volna valamit. 500-ról vélemény. Egy megbízható konstrukció. Hát igazából nem tudom, tőle mehette akár egy jó tép, mondjuk egy ruhába zuhanyzás, de hát a hölgy az előbb mondta, hogy neki az most nem, vagy mit tudom én. Pisti, te meg tudod oldani? Szerintem te is, én is meg tudom, Omerta. Nincs víz, nem fizettem ki a vízszámlát. Ja, az mondjuk igaz, úgy meg amúgy se tudnál megoldani, hogy a hölgy meg nem csinálja meg, és akkor úgy nem. Olyat kell, ami a hölgynek is a komfortzónáján belül van. Hát figyelj, én kidobtam a mustát, kidobtam a csípőst, nekem voltak ilyen cuccaim, most jelenleg nincsen, voltak, aztán ott hagytam az egyik szállodába, mert annyi cuccot nem bírok magammal hordani. Várjál Pisti, a rúzsod megvan még? Hát, de most abban mi a nagy rúzs, az megvan. Na jó, én nem mondok semmit, találják. Szerintem lehet, hogy még megvan, meg neked is megvan, gondolom. Csak. A rúzs neked is megvan? Nekem rúzs nincsen, ilyen arckifestő van, körömlakon van. Körömlak nekem is van. Na de nem fogunk nyerni, mert az a helyzet. Tehát mindjárt megkeressem akkor. Hát de ilyenben nem... Bécsi éjszaka. Azért jöttem be, Csaba, hogy kiszopjad a picsámat. Pont azért jöttem be. Az ennyi. Ezt nekem mondtad? Nem, ez valami Csabának szólt. Audi R8 vélemény. Hát az Audi ugye konkurensnek szánta az összes sportkocsinak olyan szinten, hogy elérhető is legyen. A régebbi modellekkel van baj, egy élményautó. Tehát ugye most a régi 2008-as körüli 4.2-eseket vesszük, az 5.2-esek már ugye erősebbek, ezek élményautók. Tehát nem feltétlenül fel kell vegye a versenyt az új autókkal, mert ugye az új autók most már ugye 20-21-22-ben azért elég erősek, de egy kuriózum autó. Tehát amíg egy R8-at, egy 2006-7-8-as R8-at előbb meg fognak nézni például, mint az én M5-ömet. Alig kérdezd már meg, hogy mentett kutya. Mi az, hogy mentett kutya? Hogy jött a kutyám, hogyha arra gondolnak, az itt járkál. Ja, hogy te neked az mentett kutya? Dehogy mentett, annyira egy eredeti amerikai XX. Gyere, bátyám, gyere. Ő egy amerikai XXL eredeti. Az XX-ek Magyarországnak a tulajdonosa nagyon jó barátom, a gondol összehoznak vele. Az Amerikából van, de nem rossz ötlet. Jó, beszélek vele. Övé a Hannibal, akkor már biztos hallottál Hannibalról. Így nem. De tudok mutatni egy teljesen más ellentétet. Magyarországnak a harmadik legnagyobb XXL-je. Ezt figyeld. Zénó, hol van a Zénó? Zénó. Lehet most tölti. Mutatok nektek olyan kutyát, hogy a kettő ellentétje. Pisti, közben kitalálsz ami tétet, ami úgy jó mindenkinek? 20 fekvő. Hát és a hölgy majd 20 fekvőt fog nyomni. Szia, gyere ide, számol. Gyere. Pomerániai törpespic, tessék. Na. Még volt mi van kötőd? Albi TV, most már itt vagyok. Az a nyelve? Aha, ő ilyen. Hát de miért van kint a nyelve? Folyam, sztrókot kapott? Nem, ők ilyenek. Van nagyon sok fajta belőle, akinek így kint van. Ő egy eredeti pomerániai törpespic. Nézd, Zénó, sávas. Jó van, hogy a bugyját szoktam mutatni, oké.
Köszönöm, Kurd. Köszönöm szépen. Rengetegen írják, hogy édes megszok. Mafia. Pisti, milyen tétet tudsz vállalni? Hát te milyen tétet tudsz, tesó? Hát én bármit, Pisti, nekem mindegy, hogy mi, én bármit vállalok. Te miért tudsz, azt mondjad? Hát nem tudsz bármit, hát rúzsozás nem tudsz. A buli az 2 éves. De ki tudom, De Na miből? már most ezt rakatjátok be velem. Ennyit, hogy B6 vagy Tudnom B6. kell miből, kisfiam. hölgyem, neked megy egy ilyen hátsó gyorsan egy bugyi mutatás, így fölhúzod meg le, ha buktok? Jaj, Nem, inkább tényleg elköszönök tőletek, mert nagyon erősek vagytok így. Egy. Na ezt vártam már, hogy ilyen dumák jönnek. Vétek. megbízható motorok. Nem volt tényleg Blacsenko, nem találtam olyat. Na jó, van, megyek, megnézem a... Na mondom, 20 fekvő, Ali, hívjál be valakit a hölgy helyett, aztán mehet 20 fekvőbe. Remélem, hogy még vannak itt emberek. Csak. Jelezzétek, ha itt vagytok még egy rózsával, bármivel. Egy univerzummal jelezze, aki... Bence nagy csatlakozott. Na. Bálint Budai kérdezi, BMW 320D L46. Jó konstrukció az is. Na jó, sziasztok! Szia, Na köszönjük, mi van, hogy Ali, játszunk, vagy nem? Vagy mi a helyzet? köszönjük. Egy Milan nevezető ember kérdezte, az Eltronnal mennyit tudsz elmenni egy teli töltéssel? Egy teli töltésre az RS e-tronnal, akármilyen óvatosan nyomom, ilyen, hát a téli időszakban ilyen 260 km. Tehát hazudik, aki azt mondja, hogy ez nem így van. A tél a legnagyobb ellenségük nyáron, de úgy, hogy egyébként minden rekuperációt visszakapcsolok, a 340. Nem tudnak többet egyelőre. Ezek, mondjuk ez egy RS e-tron, nem a sima GT, de nem tudnak többet. Hívd be, Ali, a srácot, azt a hajléktalan, tudod? Azt nem tudod behívni, azt, akivel voltál is. Roberto is szokott vele. Vagyok végig? Roberto is szokott vele lenni, tudod ki az? Hajléktalan, mit tud, az a roma gyerek. Szokott lenni nagyon sok emberrel. Mindig fent van. Hogy vagyok végig? Jó. Igen, lehet, hogy az, igen. Hát az nem hajléktalan egyáltalán. Nem, az a neve, hogy hajléktalan, mit tudom én ki. Így A csatornájának a neve. Az a Stifler. Stifler. Hívd be őt. De nincsen bent, legalábbis nem látom. Ingatlanokat, de kisebb felújításokat is Várjál, esetleg én kit tudnék behívni. Na nézzék körül, az hívjál be valakit. De... Hát ha van valami olyan, aki párbajozok is, meg Albi TV, ha itt vagy, gyere be, Albi. Szilveszter Jósa kérdezi, Volvo C40 Long Range, a sima 80 kW, esetleg valami vélemény? Bárki bármit mond, én nagyon mondom, srácok, hogy nem véletlenül vannak az elektromos autókkal kapcsolatban negatív információk. Ez még Magyarországon nagyon gyerekcipőbe jár. Tehát inkább, ha válasz valaki, akkor hibridet válaszol, vagy benzin. Nézzél, Ali, te valakit, vagy... Pisti, nézd meg, izét már hangod megint nem jó. A Stifler, vagy a Steve Mester neked nincs meg? Érték lesz. Nem írja, hogy élőben lenne. Tehát nem jelzi, hogy élőben lenne. Nekem a Skuba írja, nem tudom ki ő, hogy 4-nek jön. Én tudom ki a Steve Mester, de nem írja. És nem is ad sok lehetőséget, felsorol vagy 10 embert, vagy 20-at, azt annyinál többet nem is mutat. Hát basszus, nem igaz, majd mindjárt megnézem. Csupa kéz, te is itt vagy, tesó, segítsél nyerni. Szia, tesó, üdvözöllek. Amerikai kocsit volt már? Amerikai autóm, most mit számít amerikainak? Az én olvasatomban az amerikai az eredeti, a Lincoln, a Cadillac, egyebek, de mi a kinti? Kérdésre válasz. Ez Pisti jön rádik. Ez itt van, köcsög. Itt van. Szia Isti! Szia! Sziasztok!
Sunny Gangster, Isti. És valami komoly témáról azt mondják, hogy hülye vagy, mint az atom. Ott a ide? Hagyjad már, hogy kiket hívtál, hogy a trólokat itt is tíznek, meg ezzel akarsz játszani, vagy kivel? Dobd már ki őket innen. Hát mi ez nem ez MC te? Isti, ez valami haver. Ez MC Isti meg a haver. Ez nem semmi. MC haver. Ez a Busa Pista is. Leszopod a Busa Pistának a faszát, te szakál. Jó, tényleg benn vagy. Várjál, tesó, most ne legyen. Kiszopod a faszomat, azt szopod ki. Busa Pista, bánatparaszt. Várjatok. Most ezek hol? Kiléptek az adásból? Társházi gazda, élet, társházi gazda, Omerta és társházi. Ja, még bent van a hülye gyerek. Na majd visszahívnak mindjárt. Csak a kocsikról. Telépték ki tőlük. De én már nem tudom, hogy lehet kirakni a másik embert. Ha megvan a... Küldtem neki. Én nem tudom, hogy kell kirakni az embert, magamat raktam ki, de nem baj, megoldottam. De amúgy örülök nektek, mind a kettőtöknek, amúgy imádom. Na, hova lett Omerta? Ő kilépett Mi az, magától. hogy vagytok? Hogy telt a napotok? Igazából. Hogy fog telni a Valentin nap? Hogy fog telni a Valentin nap? Valakinek hogy fog telni a Ez is jól tűnt? Ez valami jól tűnt. Szó tudom tartani. Várjál. Hogy fog telni a Valentin nap? Mivel fog telni? Meg vagy halva. Nem látom rajta. Mi van itt gyerekek? Az egyik legnagyobb titoker. Szoktam le a faszát, hogy... Azt ne. Igaz. Azt kizárt. Azt ne csináld. Azt hallom. Sziasztok, srácok! Sziasztok, srácok! Én jövök. Elértem az idő. Beszélnek, te most hallod, Albi? Na? Én titeket szeretnélek Most hallani. miről van szó? Vagy... Hol lett a barátod? Nagyon rossz dolog. Nem tudom. A kisdekérnek szaki, akarok az MC... Ott az Ali, figyeld, az Ali az előbb kidobott, de egyébként szerettem volna egy komoly dolgot. Kicsodák? Vele beszélgetni. Nem, mert De olyan miért nem nagyban dobod van, mert őket az ki, Ali? Ali? Olyan nagyban van, mert Prolikkal, tudod, Prolikkal, mert esre áll az Ali. Egyébként azért dob ki a live-jából, mert ha tudná, egyébként nem beszélgetne. Vagy most nem ezzel arról fogsz? van itt szó, hanem annyi, hogy följössz ide, megiszol 2 üveg sört, azt játszod a jó gyereket, miközben a faszomat átnyomnám a fejeden. Dehogy nyomnád át, dehogy nyomnád át Miért az vagy a szemtelen, te kis Ali. koporsó? Miért vagy Gyere már ide, szemtelen? hallott Azért, mert töki? megittál 3 üveg sört, szobla a faszomat, azért vagy jó gyerek. De miért nem lehet meginni Nem három? lehet Jó meginni gyerek 3 vagy. üveg De sört. mit gondolsz arról, hogy Bent a live-ba. neked mennyi sör kell ahhoz, hogy te jó gyereknek érezd magad? Nekem Arról, sem hogy ennyi valaki, sört, hogy meg ahhoz, olyat hogy én mit rátbasszik, teszek. Kevin a mentőt. Mitől nem vagy kíváncsi, vagy mitől vagy följebb, vagy mitől lettél te följebb attól, hogy én beszélgetek Attól, hogy bejössz, veled. azt nem tudsz normálisan De mitől beszélni. érzed magad többnek, mint amire én vagyok? Ki a geci vagy te, hogy te többnek érzed magad? Azért, mert a izével, hallod, a izével a hamburger adagolód, aki Nekem semmi gondom vele, de én bírom a live-ét. Nem a hamburger adagolóval, tesóm, én szilánkosabb baszom az ádat adagoló nélkül is. De az mert enyémet nem tudod töké, mert te egy dagad kis büdös köcsög vagy, egy elbújt fos. Mert mi téged ledarálunk minden szar. Te találd le, hát ember állít. Nem, hogy én, meg a családom, meg a barátaim. Jaj, neked is barátaid vannak, meg családaid, hogy szokják. Nem tudunk le. Az a vanter stílushoz, amit te képviselsz, az nem tudunk Nem te leolcsólni. képviselsz jó stílus. Nekünk van vérünk, így van. És mi ezt Van, képviseljük. gyere fussunk össze, öcsém, holnap, gyere Gyere, föl. te büdös köcsög, ott van a profilom előtte, te büdös szarházi. Meg fogom nézni. Nekem semmi gondom nincs, de bánatot beleverek a tudni. fejedbe, hogyha úgy van, hogyha azt gondolod, hogy én nem úgy gondolom, hogy te gondolod. De hát én beleszakítok olyat a fejedbe, hogy meghalsz.
Te még senkiében nem szakított nevet, én 20 éves vagyok, te pedig 22, te hülye gyerek. Ez elmúlt ez az idő. Elmúlt, tehát azért tud itt de az, hogy te repkedtél ott, meg szerepeltél kardokkal, az elmúlt. Mert a letében mind a két karodat, és beledukom a seggedbe. Tehát ezzel elfogytál, Dili. Várlak, csak legyél ember, amit most 3 sör után elmondasz, ezt tartsd be, és valahogy bizonyíts be. Ne, én hogyha te engem fenyegetsz, én beleverek a fejedbe olyat, bazd meg, hogy el sem tudom képzelni, hogy kik vesznek körül. Ebben biztos lehetsz. Hogyha te engem megpróbálsz megfenyegetni, akkor olyat verek a fejedbe, hogy azt se tudod, hogy melyik volt a kisugod. Érted? Ez biztos. Úgyhogy nem bántok meg senkit. Akkor most úgy, hogy meg vagy fenyegetve. Jó, szeretném, hogy beleverjél a fejembe. Ha beszélsz vele. Busa, ne busázzál, látod, hogy szemtem, vagy kis szakállas kislány? Lát, mit busázol? Szép, hogy egyébként... Add meg az acskómat azzal a tanulatlan parasztjával. Busa, elmondták egyébként, a barátod is elmondták. Én nem alacsonyodok le a szintet. Beszélgethetünk. Persze, csak ennyit tudsz mondani. Csak egy dobják ki a live-ot. De nincs több szókincset, nem tudsz kommunikálni. Nem. Kommunikálni szeretnél? Kérdezzél. Na kérdezzél, Busa. Leszopott a faszomat, te kis kokó. Na ennyit tudsz, látod, ennyit tudsz. Ezzel, hallod, ennyit. Tudja a koporsó, hogy kik ezek. Amúgy. Honnan szed ez a faszomat, ezek a fasz gyerek? De ki vette be őket? Isti. De neki kéne kilépnie onnan, mert ameddig behívjuk őket, jön mind a kettő. Sült hal. Most elszallgatni, hogy így megbasznak, így szétkúrnak reggelig, úgy, nem tudsz beszélni, ez ki kíváncsi erre? Azért jön be, hogy jó csávóskodjon. És soha az életben nem amúgy. Márta visszajön? Hát elvileg vissza. Na, de Istinek ki kéne lépni abból a 2 bolondból, mert azért behívom most, akkor megint jön a 2 bolond is. Na mi történt, Alim? Megtaláltam a Maffia Brigád bátran csoportját. Várja, nem hallok semmit. Ülnek 3 üveg aranyátok mellett, azt elmondják, hogy ő jóvérű család, megbasznak akármit, akármikor. Na ez miért van? Valaki írja már meg, kilépett Isti tőlük, mert csak akkor tudjuk behívni, hogy ezek ne jöjjenek. Mindjárt megnézem, hogy Istit mit csinál. Hát miért nem hallok senkit? El van némítva, nincs is bent az Isti. Kilépett? Alim. Kilépett. Aha, kim van. Kinyomta az élőt, akkor mindjárt visszajön, szerintem. El van némítva, de várj. Mikrofon elménítása nincs. Kilépett az egész live-ból, bezárta, gondolom, akkor jön vissza. A mikrofont omerte azt úgy, hogy rányomsz, és a nevet bellett arra a kis izére. Hát a faszom tudja. Hangszóróra. Nem vágom, nem tudom, mi történt itt amúgy, hát. De Léci, nem menj tovább, nem kíváncsi. Oké, nem megyek, jó, nem lesz, nem megyek. Most engem hallod? Figyelj, Alim, kilépek telibe, és behívsz, ha megkérlek? Csak bólincsál. Persze. Telibe kilépek. Öcsém, hajnal 2-kor, geci. Na és ti visszalépett, várjál? Még nincs fönt. Ki az a Vajdos Ándor? Holnap este, persze jó neki. Írjatok rám privátba, azt megbeszéljük. Most hol írjak rá, hol hívjam? Mi van az emberekkel, gyerekek? Ki be, nem hallanak. Itt csak egy van, tessék. Nem vágom. Na, most jó. Hát ha hallasz minket... Hallottunk végig amúgy. Én hallom. Hallasz? Én hallak. Igen. Na, akkor ennyi. Mi volt a túloldal azokkal a hősökkel? Mi volt? Nem, miatt itt vannak olyan gyerekek, akik tudod, nem jutottak 1-ről a 2-re, vagy azt hiszik, hogy meg vannak alakulva egy kis brigáddal, és mondjuk én pont nem vagyok szimpatikus nekik, akkor így szerettek belépni, aztán 3-an meg vannak okosodva, azt mondják a fasságukat. Igazából ennyi, aztán ezt reggelig lehetett volna szidni egymást, nincs értelme. Szíts meg, te hívtad be őket, én honnan tudjam, hogy kik voltak? Köszönöm mindenkinek, srácok. De valamiért nagyon rosszul hallunk, amúgy nem adtak arra a mikrofon. Nem jó a mikrofonod?
Te itt voltál, Omerta, hallottad, hogy miről volt szó? Csak az elején, utána kiléptem, annyit hallottam csak, hogy az Alit megmarták, de hogy miért, azt nem tudom. Ki tudja, be volt a biózva, vagy ki tudja amúgy. Be voltak, na mindegy, legyen valami tét, Albi benne vagy tétbe? Én mehet, én vagyok. Én is. Pisti? Persze. Mi legyen? 100 googolás. Aki 100, azt nem bírok felállni utána. Hát ez a lényeg, hát most 2-t minek csináljuk? Hát abban nem megyek bele, Ali, mert nekem a lábam szét van, Ali. Nekem tudja, tegnap is elmondtam a srácnak. Én 20 fekvőbe belemegyek. Legyen 50. 50 fekvő. Te se bírnál annyit megcsinálni, Ali. Meg kell csinálnom, ha bukok. A vesztesnek táncolnia kell, lassú táncot. Milyen táncot? Bármit, csak valami lassúznia kell magába itt, vagy mit tudom én, balettozni így. Csak poénból, nem tudok jobbat. Mindenkinek, sziasztok! Tőle mehet a többi, a fekvő is, mert mindegy. Fekvőtámat és googolás is mehet. Megvan a 100-nak a fele, a nézőkön. Várjatok, mert még nálam is még csak most csatlakoznak, gyertek srácok, csatlakozzatok az adáshoz. Mert még csak most jöttem vissza, aztán 177 néző van. Hát hajnal 1 óra van, sajnos. 1 óra van már hajnal? Az igen. Hajnal 1, igen. Mondjuk nálam 0-0-1, de nálatok már hajnal 1. Dorina csatlakozott, csatlakozzatok, gyertek srácok, csatlakozzatok már az adáshoz. De hogy értem, ciao. Cigánykek, hol a lakás? 30 fekvő, aztán 40, vagy bármi, ez mehet. Beteg nagyon sokáig fenn szokott lenni, hidd el, hogy nem csinálok a gyerekkel olyat, ami az egészsége rovására megy, mentálisan is, ez hidd el, azért lehet csak itt. Ha bármi olyan történne, akkor elküldeném a szobájába, de ilyenkor, amikor beteg van, amikor hajnali 2-ig PS-ezik, és igen, megengedem neki, mert nagyon jók a jegyei. Tehát nem megy a tanulásának a rovására, nem megy annak a rovására, hogy esetleg a családdal úgy beszél, Kenyered van, Pisti? Kenyér? Nincs. Izén van, tesó. Hamburgerem van, csirkefalatkák vannak. Na, akkor neked jó úgy, hogy egy csirkefalatkára rágyom fogkrémet, a buksz megeszed. Neked is valami fogkrémevő, nekünk meg mondjátok ti. Mindegy. Van fogkrémed meg kenyered? Van. Na akkor egy fél, nem egy egészet, egy félszelet fogkrémes kenyér, Pistinek meg ilyen, mert ő nem nincs kenyere, fogkrémes nuggets, vagy mi a franc az. Akkor ti meg itt vagytok a Mertával? És akkor mi nekünk mit kell megcsinálni? Nekünk atya, mindegy. Hát nem mindegy. Várjál, mert elmondom, mi a baj. Hogy már hajnal 160 nézőm van, nem tudom, hogy fog valaki egyáltalán segíteni. Várjál, még ott az Albi TV is, együtt számolják a pontokat. Hát jó, csak Albi TV, hát Albi TV-nek is. Tótaki, itt vagy Tótaki, az jó. Na? Na mehet. Na nyomjátok. De mennyi fogkrémet kell tenni? Nektek megvan, de nekünk mi legyen? Hát neked, mind a kettőtöknek az, hogy fogkrémet tegyetek rá a kenyérre, azt tegyétek meg. De nekem nincsen kenyerem. Viszont akkor belenyomom a számba, megeszem úgy. Egy jó nagy adagot, jó keményen. Omerta? Mehet? Nagy adag fogkrémet, bátyja. Fogkrémet? Na akkor hadd szóljon, gyerekek, egy fogkrémes kenyér, meg egy fogkrémes nuggets rendel. De mind a kettőnél nyomjátok keményen. Na, tehát az a lényeg, hogy akkor belenyomjuk a szánkat fogkrémmel, ugye? Fogkrémes kenyér, de úgyis elbukjuk amúgy gatya itt, na mindegy. Igen, mi benyomjuk a szánkba. Nem bukjuk el, gyerünk srácok, gyerünk, nyomjátok keményen, pörgessétek mindenki, MC-sti rajongó, akik velem vagytok, mindenki gyerünk. Csak mondja, Pistinek egy fogkrémes csirkeneget, Albi TV-nek meg egy félszelet fogkrémes kenyér. Tesó, próbálj meg valami nagyobbat, Trombusz 7, itt vagy te is.
Tótaki, gyerünk Tótaki, te is, mindenki, aki van, mindenki, gyertek srácok, ez nem kis tét, ez nagy szar. Na gyerünk, Enikő is itt van, próbálj meg besegíteni majd a 3-szorosba, Enikő. Lil Kaiba, mindenki, gyertek mindenki, aki vagytok nálam, nagyobb srácok. Korgi kutya, nem jó, minden jöhet. Köszönöm QRT, köszönöm gyorsasági kihívás, szaros kétszeres. Köszönöm őszintén, köszönöm. Kétszeres lesz. Nem baj, ha bukunk. Ádám. Gyerünk srácok. Figyeljetek, 10 darab rózsa kell, Patrik, köszönöm, gyertek, már nyomjátok már meg, ne csináljátok már, hogy nem tudom, miért szarizéket dobtok, rózsákat, keményen. Nem tudom, miért van rajta zoom, fogalmam sincs, mindenki fején zoom van, nem tudom, valami bagos lett ez a szar. Az a lényeg, majd utána újraindítjuk, hogyha vége ennek a gecinek. Hadd legyenek egy kis fokhagymás, vagy mi az? Mi a geci az? Fogkrémes kenyér, meg fogkrémes ilyen geci. Nem tudom, mi ez a zoom. Nálam nincs semmilyen zoom, normálisan mutat. Az én oldalomról mehet nagy tét. Isti, tudsz rám figyelni? Istim, tudsz rám figyelni? Figyelj szívem! Isti, ha olyan tétbe vállaljuk, figyelj ide, Isti. Én bevállalom, ha olyan tétet nyomunk. Esküszöm, lehet, hogy beukádok, de bevállalom. Pörgessétek. Nem hallja szerintem. Gyerünk srácok, nyomjátok! Jaj, Colorado! Le vagyunk maradva, van valakinek egy kesztyűje? Én bedobok egy kesztyűt, mit szóltok hozzá? Én nem bedobok egy vettem az a kesztyűt, ti meg akkor dobjátok keményen, bedobok magamnak egy kesztyűt. Az a bánatos. Illetve Albi TV-vel vagyok együtt, tehát neki meg semmit nem képes dobni senki. Mi van veletek? Köszönöm szépen. Na figyeljetek, én bedobok egy kesztyűt, és akkor mindenki nyomja. Nem vette be azt az egy nagy ajándékot se. Köszönöm szépen. Köszönöm, ezt se vette be az a... Mi a gyász van ezzel, te? 30 másodpercnél vágjatok egyet, ha van. Mi van? Senki nem segít? Senki nem segít, srácok? Mi van? Ne idegeskedj! Rich Kokó, egyedül te vagy itt? De ne idegeskedj már, amigo. Faszomat asztad, bazd meg. Hát nincs itt senki közületek? Enikő, köszönöm. Kaptunk egy kesztyűt Enikőtől, most segítsetek, Trombusz, Tótaki. Köszönöm szépen, Enikő, Isten vagy, imádlak, Enikő. Mi van, srácok, hol vagytok? Nyomjátok már, az Isten áldjon meg titeket, nyomjátok már, még 15 másodperc van a kesztyűből. Senki nincs itt, egy ember nincs itt. Arnold, köszönöm Arnold, köszönöm Arnold. Hadd csaljon. Köszönöm szépen Arnold. Ez az, köszönöm, hozzátok már fel, nagyon jók vagyunk. Nem tudom. Köszönöm Tótaki, ennél a srácnál senki nincsen, bazd meg. Köszönöm, Meó.